Nos, üdvözöllek! Én Matthew 981 vagyok. Egy videót készítek a 5 méteres 35-28-as SMD LED futófényről. A csomag a következőket tartalmazza. Van neki egy vezérlője, arra rá van kötve egy tápegység, ami sajnos nincs benne a csomagban, de piacon lehet kapni ilyen 1000-1200 forintért. Azt tudni kell, hogy egy 12 voltos 1,2-1,5 amperes bőven megteszi ennek az 5 méteresnek a meghajtására. Tök egyszerűen ezt össze kell kötni a vezérlővel, a vezérlőt pedig ugyebár össze kell kötni az 5 méteres LED szalaggal. Ezt az 5 méteres LED szalagot, ezt így tökéletesen le lehet róla szedni így körbe. A másik felén van egy ilyen ragasztócsík, nem tudom, hogy mennyire látszik. És ezt tökéletesen fel lehet, ez egyébként egy ilyen két oldalú ragasztó, ezt fel lehet ragasztani falfelületre, vagy akár egy külső lambériára is. Azt tudni kell, hogy teljesen vízálló a cucc, és akkor most kapcsoljuk be, van hozzá egy ilyen jó kis távirányító, a távirányítóba abba alapból jár egy elem, és akkor most kapcsoljuk be. Ugye inkább lekapcsolom ezt a lámpát, mert akkor úgy jobban látszik. Ugye lehet látni, milyen jó kis fénye van neki, jó erős. És akkor most nyomkodom itt a gombot. Először megmutatnám az effekteket. Ugye van egy ilyen villogási effekt. Tehát ez végül is egy ilyen futófénynek felel meg. Ez ugye is igazándiból akkor jön ki normálisan, amikor már ki van téve, tehát ki van fektetve. Akkor van egy ilyen úgynevezett fade, tehát egy ilyen elhalványulás visszaerősödés effekt. Aztán van a következő, az szintén egy ilyesmi, csak a másik leleket használja. Egyébként azt tudni kell, hogy ugye azért RGB, mert a piros, a zöld, illetve a kék színeknek a különböző kombinációjával tudja előállítani az effekteket. Valamint, hát ugye még külön tudom szabályozni a színeket is. Most nem tudom, ez mennyire fog átjönni kamerába. Az a lényege, hogy tulajdonképpen a távirányítóval lehet vezérelni ezt az egészet, és végül is mindegyik effektnél külön lehet a színeket. Valamint van egy ilyen flash gomb is. Ez most az a baj, hogy mikor ez ki van fektetve, ugyebár ez akkor látszódik tökéletesen, hogy ez milyen is a valóságban. És hát még van rajta egy kikapcsoló gomb is. Na, ennyit szerettem volna, további szép estét!